vagyok. Máma, ugye be fogom mutatni a squishy-eimet. De hát, mielőtt bemutatnám, megmondom, hogy majd a másik videóba, akkor majd be fogom mutatni, amit én csináltam squishy-ket. Előbb mostan, amit ugye vettem, megkaptam is. Először azokat mutatom most be. De hát, itt az első, a kis béka. Itt a második, dinoszaurusz. Itt a harmadik, kis krokodil. Itt a kis nyuszi, ami piros, ugye, és nagyon cuki. Van egy kis ilyen macikám, ami nagyon cuki. Van ugye ez a kis malac. Hopp. Cuki kis malac, így. Pum. Van ugye ez a kutyusféle, nem tudom mi, olyan, mint egy kutyus, cica, nem tudom, olyan, mint egy kutyus nekem. És ugye van ez, aminek itt a fején van egy kis kicsinye van itt fent. Van ez, ami kék, ilyen kékes. Van ez az ilyen, nem tudom, kecskeféle. Van ez a víziló, amúgy 2 vízilóm van, előre elárulom. Majd mindjárt megkeresem, csak először nem tudom, hogy hol van, majd megkeresem ott benne, ha majd megtalálom. Van ez a kis sünike, így. Van ez a bálna. Jobban mondva nem bálna, vagy de, bálna. Igen, ez bálna. Elnéztem, nem tudtam, hogy mi ez egy bálna, nem? Nem tudom eldönteni, hogy milyen hal, szerintem delfin. De nem tudom. Ez egy kis macska. Be lehet dugni az ujjadat benne. Van egy kis pingvinem. Meg egy ilyen kis teknős békám. Szóval nagyon cuki, olyan cuki, hogy igen. Van ez a kis nyuszikám. Így. Van ez a kis panda, olyasmi, mint egy panda. Macika. Én pandának neveztem el. Jaj. És van a jó ragadós kis nagy macskám. Nagy macska. Repül a macska. Vicceske. Ugye van ez a kis kakas. És ugye van ez, és akkor van hozzá egy sajt. Meg ahhoz a macskához is van egy ilyen, meg egy hal belőle, egy ilyen hallacska. De hát ugye így, kis apróságokat benne hagyjuk. Van az ilyen medve, most mint egy medve, ugye? Van még egy kis medve belőle, szóval akkor ez az anyukája, ez meg a kicsinye, így az anyukája, meg a kicsinye. Van egy kis mancs, kicsi, így ez a kicsi kis mancs. Meg ugye van egy ilyen rák belőle, így. Szeme is nagyon jó nyomogatni. Ugye van egy ilyen narancsom is, így. Hát ezt sem tudom eldönteni, hogy ez mi, egy kicsit vicceske, meg kicsit furcsa, nem tudom, hogy mi ez. De hát, ha ezt tudjátok, hogy ez mi, akkor nem tudom, írjátok meg, vagy valami. De hát van ez a kis halacska, nem olyan cuki, de hát van egy sokkal cuki, azt most be is vallom, mert meg is mutatom. Itt van. Itt a kis cuki halacska. Van ilyen póni, csak több ilyen pónim van, nagyon kis cukik. Meg van ez. Ezt sem tudom, hogy mi.
de azért ez nagyon cuki, ez a legcuki belőle. Igen, elfelejtettem megmutatni, hogy ebből 2 van. Van egy napocska. Várjatok. Ugye mondtam, hogy visszatérünk egy kicsit a cicusra, mert a cicusnak mondtam, hogy a cicának van egy kis halacska, és itt van. Műhalacska. De hát itt egy nap, egy ilyen napocska, nagyon cuki. És ahogy mondtam, ugye, így, ugye itt van ez a 2, így. Itt ez a nagy, és itt ez a kicsi. Amúgy itten lejött, nem tudom, hogy valahogy lejött, mert nem volt rátapadva túl jól. Még van egy ilyen kis, nem tudom, ez egy csibe? Nem tudom, hogy mi lenne ez sem. Még egy békám is van, nem teknős, hanem egy ilyen béka, amit mutattam csak barnába. Van még egy ilyen dinoszaurusz, olyan, mint egy dinoszaurusz. És még egy, csak ahogy egy dinó tojásban van, kis dinóska. Szóval, van még egy teknős béka, az egyik rózsaszín volt, ez meg piros. De hát, még van ez, na ez főleg nem tudom, hogy ez mi. Ezt tudom, egy kacsa. Ez könnyű volt, amúgy. Ez is egy dínó, nem tudom, hogy hány dínó van, de elég sok. Ez meg egy ilyen maci. Azt hiszem, nem? Ez egy egér, azt hiszem. Nem tudom pontosan, de szerintem egy egér belőle. Ez egy kis tököcske. Igen, bevallom, hogy van egy bulldog kutyám, mert az itt van, ez a bulldog kutyám. Bulldozer kutyám. Én bulldognak hívom. És itt van, ez egy, nem tudom mi. Nem tudom eldönteni, hogy ez mi. Szóval van egy, ami nem ide tartozik, de ezt magyarból vettem, ugye? Ez egy vicces, és ijesztő egy kicsit, mert amikor így ide rakom, például valaki ide rakja nekem, azt én még ijedek. Szóval nagyon ijesztő. Ugye? Hova is rak? Jó, ide. És van egy angyalnyuszim, azt hiszem, hogy ez nyúl. Ez egy nyúl, azt hiszem. Nem tudom pontosan, hogyha egy nyúl, de hát ezt tudom, hogy ez angyalból van, így angyalból, így. És nagyon jó ezt is fogdosni. Van ugye ez a kis cuki, nem tudom mi, és van egy ehető répám. Nyugi, nem ehető, csak gumiból van amúgy squishy ez is. Ez egy kis répa. És ugye bevallom, hogy a vízilóból van még egy víziló, csak az meg csillogó és lila. Az is csak csillogóba. És ugye van még egy kis macskám, amelyik így pihengett. Meg van még 2, ami ez a krokodil, még egy krokodil. És van még ez a kis dinó. Nem tudom, hogy hány dinó van. De hát, ugye, megmutattam az összes squishy-met. És köszönöm, hogy mindenki megnézte a videómat. És hogyha jó volt, akkor nyomjatok egy lájkot. De hogyha nem jó, akkor ne is nyomjatok. És ha szeretnétek, tudtok követni, meg tudtok feliratkozni. De hát, akkor ugye megmondtam, hogy majd a másik videóban majd fogok mutatni, amit én csináltam. Sziasztok!